Hát következő előadónk is tabunak számító területen tartott tükröt a társadalomnak, amikor elkezdett az esélyegyenlőséggel foglalkozni azokban az években, amikor ennek a szónak még nagyon pejoratív értelme volt, és ezért nagyon sok támadás érte őt. De hát megszokhatták, hogy ma erre a színpadra csupa bátor nő és majd férfi lép fel, úgyhogy Kádár Zsuzsa sem hagyta magát, és azt mondja, hogy az elmúlt 30 év tapasztalata azt bizonyította számára, hogyha valaki igazán hisz a céljaiban, akkor nőlétére is bármilyen karriert el tud érni. Kádár Zsuzsa egyébként elismert gender szakértő és feminista, bár vegyészmérnökként végzett, és nagyon sokat foglalkozott a vegyipar és az energiaipar területén az esélyegyenlőséggel, de nem csak elméleti síkon, mert mindezt tettek is követték, ugyanis eljárást kezdeményezett egy női diszkriminatív álláshirdetéssel kapcsolatban, és az ügyben olyan precedens értékű ítélet született, ami bekerült még az európai jogrendbe is. Hölgyeim és uraim, kérem, köszöntsék szeretettel Kádár Zsuzsát! Szép délután kívánok mindenkinek! Hú, de izgulok! Akár hiszik, akár nem, legalább 100 előadáson, konferencián, szemináriumon szólaltam fel, mint előadó, de mindig adott témába. Nők esélyegyenlősége a munkavilágába, generációs problémák, munkahelyi stressz, betegségek és női munkavállalók. Most meg arra kértek fel a szervezők, hogy meséljek az életemről. Hát idáig jutottam, hogy a kor tisztelik bennem. Odaálltam a tükröm elé, és néztem. Néztem magam, és azt mondtam, nem, ez nem én vagyok. Valaki lakik velem ebben a lakásban, aki hasonlít hozzám, csak mindene 20 centivel lejjebb van. Na most vagy elfogadom magam, vagy rohanok, fölvarratom a ráncaimat, meg a tokámat, és akkor megszólalt bennem egy hang. Hát van neked egy belső tükröd. Hiszel benne? Mert ha hiszel, akkor azt sugárzott ki, olyan vagy. Én így látom magam. Erről rögtön egy történet jut eszembe. A 90-es években én egy nagy európai szakszervezeti szövetségben dolgoztam, mint a nőknek az elnöke. Körülbelül olyan 800 000 nő tartozott hozzám. Nekik szerveztem konferenciákat, szemináriumokat, és persze képviseltem őket kongresszusokon. Képzeljenek el egy nagy kongresszusi termet, 1000 fő ül benne, egyenlő arányban férfiak és nők, azaz 900 férfi és 100 nő. Ez az egyenlőség Európában. Este 7 óra van, a férfiak már fél lábbal a bárba vannak, hogy megígyák az aperitívet, és akkor bejelentik, hogy most a nőkről fognak előadni. Na hát, így kell kimennem, kapok 10 percet. Tudják, miért tudtam 10 percet beszélni? Mert 8 percig a férfiak azt nézték, hogy milyen a frizurám, milyen az alakom, milyen a kosztümöm, milyen a keblem, és az utolsó 2 percben pedig odafigyeltek arra, hogy mit mondok. Hát ma itt csak 2 percet tudnék beszélni. Él még az édesanyám, hála a jó Istennek, 89 éves, és mindig azt mondja nekem, fiam, vállald a korodat. És erről jut eszembe egy másik történet. Nagyon sokat dolgoztam együtt fiatalokkal. Tudják, hogy megy egy ilyen fiatalokkal való szeminárium, mindenki bemutatkozik, kicsoda, micsoda, honnan jött, hány éves. Hát meghívtak egy ilyen nagy nemzetközi szemináriumra, ahol elkezdődött, hogy XY vagyok, 21 éves, innen jöttem, X Jakab vagyok, 23 éves, innen jöttem. Így mindenki bemutatkozott, majd rám került a sor, és a fiatalok szemébe ott volt a kérdőjel, néni, hány éves tetszik lenni? Én a következőt válaszoltam. Magyarországon a nőnek 3 kora van. Tudjátok miért? 25 éves, mert egy gyönyörű lány. Aztán 35 éves, mert egy érett asszony. Utána intelligens. Na, én egy nagyon-nagyon intelligens nő vagyok.
Hát nekik nehezebben esett le, de aztán nagy kacagás volt, és megtartottam az előadást. Aztán délután szaladtam valahová, és este a szervező fölhívott, azt mondja, tudod, hogy még délután is azt mondták a szemináriumon, tudod, amikor az az intelligens nő azt mondta? Én megtanultam az életbe, hogy ki kell állni magunkért. Senki más nem fog értünk kiállni, és ha lehet, álljunk ki másokért is. Higgyék el, hogy el lehet eredményt érni. A 90-es években, amikor a változás bekövetkezett Magyarországon, egymás után jelentek meg a diszkriminatív álláshirdetések. Talán van egy-két ember, aki emlékszik rá, hogy ilyenek, hogy 25 éves szőke nőt keresünk titkárnői állásra, akik hétvégén is ráérnek. Vagy fiatal lányokat, független lányokat keresünk csak hétvégi munkára. De volt egy másik hirdetés is, egy multinacionális cég adta föl a következő hirdetéssel. 35 éves fiatalembert keresünk, felsőfokú végzettséggel, jó szervezőkészséggel, francia nyelvtudással, jogosítvánnyal, asszisztensi munkakörbe. Ledöbbentem. Ebbe 2 diszkrimináció volt legalább. Egyrészt a kor szerinti, másrészt a nem szerinti. Én majdnem mindennek megfeleltem, hiszen felsőfokú végzettségem van, elég jól szervezek, jól beszélek franciául, jogosítványom van. Hát nem vagyok férfi, és nem voltam 35 éves. Fölhívtam a céget, és mondtam, hogy XY vagyok, és a munkára jelentkezem. Mély hallgatás, majd azt mondja, de hát maga nő? Mondtam, igen, de én mindennek megfelelek, és elkezdtem mondani, mire ő csak mondta, de maga nő, majd letette a kagylót. Nagyon felháborodtam. Nagyon jó állásom volt, eszem ágában nem volt otthagyni, de annyira felbőszültem, hogy elindítottuk Magyarországon az első diszkriminációs próbapert. Megnyertük, és ma már az Európai Bírósági Ügyek gyűjteményében megtalálható. Szeretnék még egy történetet elmesélni arról, hogy a nők hogyan tudnak olyan területekre bekerülni, ahol csak férfiak dolgoznak. Nem velem történt meg, spanyol kolléganőim mesélték el, hogy a 90-es években, amikor Spanyolország északi részén egymás után zárták be a bányákat, akkor falvak maradtak munkanélkül, nem csak a bányászok, hanem a családtagjaik is. Akkor a spanyol kormány elhatározta, hogy tanfolyamot szervez a bányászok részére, és átképzi őket kamionsofőrré. Nem úgy, mint Magyarországon, ahol felajánlották a bányászoknak, hogy menjenek el ápolónőnek. Szóval kitelepültek a szervezők, elkezdték szervezni a tanfolyamokat, és megdöbbenve tapasztalták, hogy nők is jelentkeztek. Eleinte nem tudtak mit kezdeni velük, de aztán azt gondolták, hogy na jó, hát akkor 1-2 nő jöjjön, vegyen részt, majd meglátjuk. 8 hónapig tartott a szeminárium, a tanfolyam, nagyon kemény volt, nagyon kemény vizsga következett utána. A férfiakat azonnal alkalmazták, a nőket természetesen csak 3 hónap próbaidő után, és nagyon érdekes eredmény született. A nők biztonságosabban vezettek, nem okoztak balesetet, és kevesebb benzint fogyasztottak. Tudják miért? Mert nem akartak rallizni, nem akartak versenyezni az országutakon, minden szabályt betartottak. Higgyék el, hogy a következő tanfolyamon nem volt kérdés, hogy nőket is kamionsofőrré képezzenek át. És végül egy családi történettel szeretném befejezni. Nekem van egy fiam, aki jogász, ügyvéd, és amikor a jogi egyetemre került, akkor az első évben szabadon választott dolgozatot lehetett írni. Ő a következő témát választotta: női munkavállalók esélyegyenlősége a munkavilágába. Amikor bement vizsgázni, a professzor éppen lapozgatta a dolgozatát, majd fölnézett, és azt mondja, maga nem lány? Hát lányok választanak ilyen témát. Mire a fiam válaszolt, professzor úr, amint látja, fiú vagyok,
Az édesanyám foglalkozik esélyegyenlőséggel, megfertőzött, de tudja mit? Most már engem is érdekel ez a téma. Amit el szerettem volna mondani, vállaljuk önmagunkat. Álljunk ki önmagunkért, higgyék el, van sikere. És higgyünk a belső tükrünknek, amit itt belül érzünk, azt sugározzuk ki. Ehhez persze jó egészség és hosszú élet kell. Ezt kívánom önöknek. Köszönöm szépen!